Rég beszéltünk. Jó, hogy itt vagy. Emlékszel még, amikor együtt mentünk el arra a koncertre? Vagy abba a kedves kávézóba, amihez annyi kedves emlék fűz? És azok a rémes viccek, amiken akkor nevettünk, amikor átmentem segíteni a házfelújításnál. Én sem emlékszem. Nem voltam ott. A futóverseny, amire inkább be sem neveztem. A rendezvények, melyek képeit otthon nézegettem. A születésnapok, egy esküvő, életük legszebb napja, egy rég várt családi látogatás, és még egy, és még egy, és még egy. Egy este a barátokkal, egy osztálytalálkozó, randevú egy kedves emberrel. Az előadások, az elbukott vizsgák, az el nem készült feladatok, az állás, amelyet nem kaptam meg, és az, amelyiket elveszítettem. Az emlékek, amelyek eleve átkozottak voltak, hisz meg sem születtek. A vágyak, amelyek nem teljesülhettek be, az álmok, amelyek széthullottak, az idő, amely velem együtt tűnt el. A bennem élő én mindezt átélte és megkapta. Elment arra a születésnapra, és nem kellett korábban hazamennie. Azt ihatta és ehette, amit a többiek. Nem hiányzott sehonnan, és sokat nevetett. Megcsinálta a vizsgáit, és még többet. Megszerezte a diplomáját, és rengeteg izgalmas projekten dolgozott. Élénken éltek ezek a képek a szürke, áttetsző fátyol alatt, amelyet az akkor még ismeretlen állapot borított rám. Állandó társam a szorongás, csalfa szerelmesem a fájdalom, biztos menedékem, a félelemből kovácsolt kalitkám lett. Jó, hogy itt vagy, de jobb lenne, ha nem lennél. Ha nem lettél volna te alattomos. Hogy vagyok azóta? Meg vagyok. Szerencsésebben, mint mások. 26 éves vagyok. A kedvenc színem a zöld, a kék és a lila. Szeretem a könyvek illatát, a régiekét is, és szeretek biciklizni. Meg jókat enni. Van egy kiskutyám, aki nagyon okos. A különleges képességem, hogy tökére fejlesztettem a tágtűrő képesség és kitartás művészetét, hiszen már 14 éve élek endometriózissal, általa pedig mindennapos fájdalommal. Mint sokunknál, az enyém is félénk jószág, 2 éve csak, hogy hivatalosan is bemutatkozott nekem. Hogy mi is az endometriózis? Ha esetleg még nem hallottál róla, jó, ha tudod, hogy ez egy olyan krónikus betegség, amely minden 10. ember érint, aki mélyvel született. Ez azt jelenti, hogy világszerte több mint 176 millió, Magyarországon pedig több mint 200 000 érintettről beszélünk. Endometriózisról akkor beszélünk, amikor a méhnyálkahártyához hasonló szövet a méhen kívül is megjelenik. Leggyakrabban a kismedencében, a petefészekben vagy a hashártya felszínén található meg. Ezek a kisebb-nagyobb szigetek ugyanúgy összhangban állnak a menstruációs ciklussal, mint a normális, méhen belüli nyálkahártyaszövet. Tehát véreznek, hatására pedig a fájdalom mellett belső szervi összenövések, meddőség is kialakulhat. Érintheti a méh izomzatát, a hasűrés nemi szerveket, a beleket, a húgyhólyogot, sőt, akár a májat, vesét és tüdőt is. A pontos oka nem ismert, az orvostudomány jelenállása szerint a gyógyíthatatlan, jóindulatú betegségek közé sorolhatjuk. Stádiuma nem hozható összefüggésbe a tünetek mennyiségével és mértékével. Vannak, akik a nap minden órájában fájdalommal küzdenek, míg mások belső szervi érintettséggel vagy csokicisztákkal is tünetmentesek. Vannak, akik gond nélkül el tudják látni a napi teendőiket, amíg megint mások ki sem tudnak kelni az ágyukból. Az egyetlen tűpontos módszer a diagnosztizálására a laparoszkópiás műtét, szövettan nélkül sajnos csak endometriózis gyanúról beszélhetünk. Az én történetem 12 éves koromban kezdődött, amikor először megjött. Az egyik tanítónéni akkor kézen fogott és megkérdezte, hogy érzem magam, majd mosolygósan taglalta, hogy ne féljek, ha fájna a hasam, neki például a feje szokott. Csupa rémségeket hallottam, és nem értettem, miért jó nagylánynak lenni, ha ez fájdalommal jár, mert hát a mamának is fájt, és a szomszédnéninek is fájt. Az első vérzésem 2 hónapon át tartott. Erre senki nem készített fel. Megismerkedtem az első nőgyógyásszal, az elsővel, akit még sok követett. 14 és 17 évesen ismét furcsán kezdett el viselkedni a testem, a fájdalmak és az erős vérzés aggodalommal és szorongással töltöttek el. De ez normális, biztos mindenkinek ilyen volt, ez a női lét velejárója, az orvosok is ezt mondták. Gyógyszereket kaptam, és mivel semmilyen elváltozást nem találtak, azzal a jó tanáccsal búcsúztak, hogy majd egy szülés megoldja. Mindezt mondta.
de hát önnek nincs is semmi baja. Menjél haza. Az orvosok, akiknél jártam, nem hittek nekem. Nem hittek nekem sem ők, sem mások, hiszen sosem látszottam betegnek. Nem látszottam elég betegnek. Dühöt éreztem, soha többé nem akartam szakembert látni. Egyetem alatt újra figyelmeztetett a testem. A tüneteim drasztikus gyorsasággal súlyosbodtak és társultak hozzá újabbak. Emellett a felerősödött szociális szorongás és depresszió is nehezíteni kezdték a mindennapjaimat. Bezárkóztam. Menekülni akartam, de azt sem tudtam, merre tartok. Káosz lett úrrá rajtam, és számos ponton megkérdőjeleztem önmagamat is. Egy helyettesítő háziorvos aztán mégis hitt nekem. Akkoriban már valamennyire megismerkedtem az endometriózis fogalmával az internetről. Rengeteg vizsgálaton mentem keresztül, mind hiába. Végül 2 éve specialistához kerültem. A fájdalmaim és a testem ösztönös ellenállása miatt kész tortúrát okozhattam odabenn, de a vizsgálóból kiérve sírni kezdtem, mint akit épp most szabadítottak meg a világ súlyától. Endometriózis gyanúja áll fenn. 4 hónap múlva már a kórházi ágyon lábadoztam műtét után. Bejött hozzám az orvosom, és megerősítette, hivatalosan is nevet kapott az, ami az életemet keserítette meg, keseríti azóta is, de már tudom a nevét. Ismerem, és felvettem a kesztyűt. Ha te is úgy érzed, hogy 1 vagy a 10-ből, szeretném, ha tudnád, hogy nem vagy egyedül. A fájdalmas menstruáció nem normális, és ha valaki azt mondja neked, hogy az, akkor is harcolj tovább. Megéred a küzdelmet, és lehet, hogy 2, 3 vagy 4 orvosra kell majd találkoznod, mire találsz egyet, aki tudja majd, hogy mit kell tennie, és mi az, ami jó neked. Szerencsésnek tartom magam. Bár még korán sem ért véget az endóutam, mellettem áll és támogat a családom és a párom, ráadásul a munkahelyemen is annyira megértők velem, hogy elérzékenyülök, hogyha rágondolok. Hálás vagyok és boldogsággal tölt el, hogy ennyi év után azt látom, hogy egyre több bátortársam meri megosztani a tapasztalatait másokkal. Szeretem azt gondolni, hogy minden egyes történet segít valakinek, hogy az ő napjai, hónapjai, évei ne tűnjenek el. A bátorító lökéseket a legnehezebb időszakaimban az endometriózis Magyarország jelenléte adta, de meg az anyukám, hiszen egy este ő kiabált nekem át a szomszédszobából, hogy azonnal menjek, mert egy Salamon Adrien nevű nő éppen olyan dolgokról beszél a tévében, mint amikkel én is küzdök. Az általuk szervezett egyik vidéki endometriózis világnapon találkozhattam először a hozzám hasonló érintettekkel, ahová sok éves szorongásomat leküzdve egyedül látogattam el. Később emiatt is döntöttem úgy, hogy mindenáron felkeresek valakit a problémámmal, méghozzá specialistát. Én mindenkit arra biztatok, hogy olvasson és tájékozódjon a témáról, lehetőleg biztos forrásokból, mert az endometriózis sokunkat érint, és sokan nem is tudnak róla. Meleg szívvel ajánlom az endometriózismagyarország.hu oldalát, valamint a Facebook csoportot, ahol szeretettel várnak. Összegyűjtöttem még néhány könyvet, forrást, amik számomra mankóként szolgáltak, ezeket a leírásban megtalálod. Ha neked is vannak ilyen mankóid, oszd meg velem kommentben, hogy hozzáadhassam a listához. Köszönöm, hogy itt voltál, találkozzunk legközelebb!